napon Herz Györgyöt mutatom be, aki Ryanair cégnél dolgozott, mint légiutas kísérő. Miért pont ezt választottam, mesélj vele? Nos, örülök, hogy megkaptam ezt a lehetőséget. Ugye én kint dolgoztam Írországban a Ryanairnél, azért ezt választottam, mert nekünk a családunkban is a nagypapám is a repülőtéren dolgozott. Több mint 25 évig ő ramp agent supervisor volt, tehát ő földi kiszolgálásban tevékenykedett, viszont mindenképpen a levegőben szerettem volna. És akkor januárban adódott nekem egy lehetőség, hogy jelentkeztem ehhez a céghez, és ki is választottak 75 ember közül engem egyedül, és repültem Írországba. Itt voltam kint 3 hónapot, utána a családokra jöttem haza. Mesélj arról, hogy milyen feladatokat láttok el. Ugye ennek több szakasza van. Az első, mielőtt felszállunk, ez mindennapi rutin, az első felszállás előtt végignézzük a mosdókat, a konyhát, a kicsi konyhája van a gépnek, végignézzük a kabinon belül, hogy minden rendben legyen. Ugyanezt megtesszük menet közben is, negyed óránként kell ellenőrizni, illetve miután leszálltunk, nekünk 25 perces fordulóink voltak a visszaútig, akkor is kellett egy ilyen gyors tesztet végezni. Mesélj el, hogy milyen szabályok vonatkoznak a légiutas kísérőkre? Ez elég hosszú. Elsősorban a külsőre vonatkozó, ami nagyon fontos volt, tehát nem lehet seborost, a körmünket ellenőrizték, a cipőnket, az okninkat, hogy van megkötve éppen rajtunk a nyakkendő, hogy a kitűzőink hogy vannak felrakva, a karóránk ugye mindig egyeztetni kellett, hogy legyen, hogyha bármilyen probléma van, akkor pontosítani nálunk legyen, mert ahhoz mérten igazított minket útba a pilóta. Mesélj egy pár dolgot az egyenruhátokról? Igen, nálunk az egyenruha az a férfiaknál igen egyszerű volt, tehát egy fekete öltő, fehér ing, és volt hozzá egy Ryanair-es nyakkendő, ehhez jöttek a kitűzők, volt egy kis szárnyacskánk, meg egy névtáblánk. A lányoknál ez annyiban volt más, hogy nekik magas sarkú, meg volt szabva, hogy milyen színű legyen a körmük és az ajkuk, illetve a rúzsnak a színete, de ennek stimmelnie kellett, tehát vagy rózsaszínű, vagy vörös. A harisnyájuk is meg volt szabva, az vagy fekete, vagy csokoládés színű kellett, hogy legyen. Kék szoknyájuk volt hozzá, és ilyen sárgás ing, illetve nekik is volt egy kék zakójuk emellé. Plusz ugye nekik a hajuk nagyon fontos volt, hogy áll, tehát vagy lófarok kellett, hogy legyen, az vállal kellett, hogy érjen, vagy ilyen donátba, a kis fánkba kellett betekerni. És milyen szabályzat vonatkozik arra, hogy hány utas kísérőnek kell tartózkodni a feltétlenül? Ugye a mi gépünk 189 férőhelyes volt, mint tesztünk, a Boeing 737-800-as, erre 4 darab légutas kísérő kellett. Ugye az ICAO, tehát az a fő szervezete az egésznek, ami megszabja a szabályokat. Ők azt mondták, hogy a 29 utas után kell egy, és utána minden 50 főre egy kell, hogy jusson. Milyen képzésen vettél részt, és mennyi ideig tartott? Rasban volt egy képzésünk, ez Dublin mellett, ez 2 hónapot, pontosabban 6 hétig tartott. Ebbe beletartozott az, hogy 2 héten keresztül Frankfurtban voltunk gyakorlatozni egy ilyen teszthelyiségen, amikor egy nagy teremben bent voltunk, és egy repülőgépen gyakoroltunk, amit felgyújtottak, vagy éppen füstöt csináltak belőle. És ez milyen nyelvtudás szükség? A legfontosabb az, hogy angolul kell tudni, ez a repülésnek a hivatalos nyelve. Ezen kívül minden más nyelv az bónusz. Köszönöm szépen, megint elő a találkozásra. Köszönöm a meghívást.